V galérii súčasných maďarských umelcov sa skončila druhá sezóna série výtvarných prednášok. Tento raz mohli diváci vidieť 3 prednášky. Akademický maliar László Varga Amár hovoril o interpretácii umeleckých diel, akademická maliarka Noémi Kolčáková-Sakálová o vzťahu módy a umenia a na záver umelecký spisovateľ János Čejtóth prednášal o prezentácii jedla a nápojov v dejinách výtvarného umenia. Cieľom galérie bolo aj tento rok propagovať súčasné umenie spôsobom zrozumiteľným pre širokú verejnosť. Pokračovanie bude podľa plánov v roku 2024. Lényeg az, hogy a célunk és a küldetésünk az ezen keresztül is megvalósuljon, hogy egyre több emberhez eljuttassuk azt, hogy milyen az a kortárs művészet, és hogy ez bizony nem egy érthetetlen zagyvaság, egy olyan történet, hogy én is meg tudom csinálni, hanem ennek sokkal mélyebb értelmezése van. Ahhoz, hogy népszerűbb legyen a kortárs magyar képzőművészet, ahhoz hozzátartozik az is, hogy a közönséget is tudjuk képezni arra, hogy ezt hogyan kell értelmezni, és hogyan kell megkülönböztetni a szépet a nem széptől, az értékeset az értéktelentől.